Megdöglött a bíró lova, nyúzza meg a bíró maga. Hello, sziasztok! Én Piukusz vagyok, és itt van a World of Tanks sorozatom 8. része. Ebben a csatában a JS harckocsival fogok harcolni, orosz nehéz tank, teljesen alap rajta minden, csak a lánctalpja nem, mert az már új lánctalp van rajta. 8-as szintűek között vagyok. Eddig azért nem volt videó, bocsánat, hogy én későn tettem föl, mert beteg is voltam, meg el is romlott a mikrofonom. Most vettem egy másikat, hogyha van ilyen zúgás, akkor bocsánat, majd próbálom orvosolni a dolgot. Éppen kezdődött is a csata, Ruinberg on fire. Ment a Borszig. Yes. T-28 prototype. Ez az utolsó olyan videó, amiben egyedül csatázok. A következő videóim már szakaszozások lesznek. De úgy gondoltam, hogy ezt az új JS harckocsit, számomra új JS harckocsit még bemutatom. FCM 20. Remélem ez az új mikrofon azt a problémát már orvosolta, hogy halk vagyok. Próbál belőni, be is tudok lőni, csak az a baj, hogy nem viszem át. A legnagyobb bajom. És mindig mellé lövök. Jó. Lőtte magát. Engem is belőtt. Legnagyobb bajom, hogy most engem lő. Annyira nagyon nem jó annak a tanknak a páncélzata. Van neki, de annyira azért nem hiperszónikus. Ó, egy Type 64. Akkor ez. Majdnem. Jaj. Ti ennyien vagytok. Jó, azt kilőtték. De jó is, meg a csapattárs lőtte ki. Oh. Ajjajajajajaj. Többen vannak azok. Küldök neki segítséget, hát ha jönnek. Ó, lőve. Az baj, hogy ez még nincs kilőve. Nincs szó vicc. Jaj! Nem jól lőve, nem. És pattan rólam a lőve, és pattan! És pattan rólam a lőve, hát ezt nem hiszem el. Én is róla, azt mondjuk már elhiszem, de... Látható, hogy ez már egy vesztes csata. Hiszen 9-4 nekik, ez bőven vesztes. Őt is kilőtték már. Itt van a Borszigunk, aki eléggé afk.
Ezek az Object Nitizatok olyan kis aranyos tankok. A JS megpróbálja, remélem, azt kilőni. Ez már egy lövés lenne neki. Ezt elrontotta. Őt is kilőtték, jó? Na, nem jó, de... Foglalják a bázist is. Nekünk már csak ilyen... Van egy egész tankunk, meg 2 hullatank. Egy újabb vesztes csatát vettem föl. Tehát a következő videó már szakaszozás lesz Black-Ops 095-tel és vagy valamelyik Variszlov játékosokkal. Nem ígérem, hogy mind a kettőjükkel, de valamelyikőjükkel. Nem hattyú halál, T-32 halála. Nagyon jó. Ez az én szép hullám. Tehát akkor ennyi is lett volna ez a mai videó. Ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!